Meg le kell jönni. Én is jobban félek lefele, mint fölfele. De ott meg nem annyira meredek. Igen. 45 fok. Tehát hosszabb a lefelé, nem? Ja. Tehát ezt most építettétek, vagy az eleve így volt? Ugye? Ki hagyja? Mondjuk volt, amikor kilépett bele. Farad be gyakorolni a farad ide a pakolásra. Bizony, hát ezek mind arra mennek, hogy a idomítottság miatt a szlalom így nagyon szűk, és azonnal, hogy fordul. Nagyon jó. Kérdés, hogy a bűrűn hogy megy át? Azt nem szeretik. Sajnos. Azért nem a maximumot készültük erre sajnos, az a baj, ezt be kell lássuk, amennyi lehetett annyit. De Nem baj, Tehát, versenyről versenyre fog javulni. pontosan. persze nem kell. Lovak és sertségek. Szóval előre! Bocsánat, szabad kiabálni? Nem. Idegen segítség. Ség nincs. Minden szava 5 ponttal kevesebb. Ajajajaj, de én nem vagyok idegen. Engem ismer. Nem kalkuláltam be. Padlót? Igen. Mellettem az a gödör, és nem mer rá. Azért nem gyakorlok, de rá fog menni, rá fog menni. Az, csak egyik lábat tegyem ára. Hagyd nézd! Nem baj. Hát de még egy csöveket vagy volna tolva. 3-szor legalább. Nem baj. Mehet. Láttam a tervedet volna, nem tudom melyik maga. Igen, 300 igen, vajon nem ide 300 megint bejön még az Oli? Nem. Jön a falak, mennyire akar következni. Ja, arra megy arra, nem. Ez már megy, ez a legélesebb. Van egy fedelés. Ott mi volt? Hát először is milyen nem volt? Valami röntök van. Úgy van. Ja, túl gyors lesz. Megy a ló, csak nem... Ha lelassul, akkor ugye elveszik a lenni. Zolika nem találja a féket rajta. Igen, de Ott van, nem arról van, hogy elkülne, átlátni kell, igen, hát úgy tempóba. És mehet. nyugodtan folyad. Nem baj az. Jó, szépen nyugodtan. Megteli.
szemet rájuk. Elég szomorú. Ott, az almaleves. Hát kap föl és vigyel a szemétbe, és akkor más nem teszi oda mellé. Erre válasz, mert ehhez szoktam fejbe összenézni. Hát így nem számít. Édesanyja, ne csaljál, vagy te már 70 is. Mi az, hogy 50? Magasra vagy. Egy. Hajrá! Külső segítség. Hidegindítóval. Igen, nagyon. Nézett magának engem. Még nem, nincs a végén. Jó, azért mondom, nem kell előre kiabálni. Ráér, nem iszunk előre a bőrére. Eddig szépen csinálja. Júlul a lovon. Ez a legfontosabb. Mérnök úr, nem mozog? Nem mozog. Nem megkapod. Kiakant egyébként is. Két van. Meg a horekáról nem is beszélek.